Csillagok háborúját 1-2 percbe. Csillagok háborúja? Csillagok háborúja? Én meg Jabba, jó? Én vagyok Jabba. Oké, te mondd, hogy az erővelesben. Szóval úgy kezdődik az egész, hogy valamikor réges-régen egy messzi-messzi galaxisban, és akkor engem most fogott meg az egész, mikor Luke Skywalker megtudja, hogy Imádjuk. Várjál, csak maga az első rész, ezt elmondhatom? mondjad. Jó. A nyitóképsoron látunk egy, várjál, mindjárt mondom, egy nem Nebulon B fregat volt, egy korvettet látunk, amint üldözi egy birodalmi csillagromboló. Korvettet látjuk, amint éppen üldözik, de most az a probléma, hogy hát mindenki tudja, a korvettet mindjárt be fogják venni, hát sajnos így is történik, be is veszik. Elrabolják kérek szépen ez egyik diplomáciai hajót, amiket rajta van Leila hercegnő, tudnélik. Igen, és az a helyzet, hogy Ben Kenobinak küldenek egy üzenetet, aki régen egy Jedi lovag volt, és az a lényeg, hogy Luke Skywalker fölkeri, aki segítsen visszaszerezni Leila hercegnőt, és ugye a kis droidban benne van a kis üzenetek, a felszabadító, Ez egyértelmű. ez egyértelmű, adja magát a film. Zajlik az élet. Hogy hívják? Skywalker. Mi volt a rendes neve? Luke Skywalker. Luke Skywalker ott mezőgazdasági munkát folytat. Aztán vásárol 2 android robotot. Hülye vagyok, 2 robotot vásárol. Az Arthur meg a 6 millió nyelven beszélő aranyvázú, hogy hívják, Détur. Megszerezze a robot. Nem úgy kezdődött. Ment az űrhajó, megtámadták a birodalmiak. És megszerezzék minek is a halálcsillagnak a tervrajzát, mert elrabolták mit rabolták el? Segítsél már, Roland, segítsél már! Leila hercegnő és a felkelő. Van a Luke Skywalker, ott egy mit tudom én milyen bolygón. Akkor van valami csaj is, nem? Várj, először az van, hogy van a nevelő apja, az a Bemapó, vagy nem Bemapó. Ben, itt vagy! Ben, az velem van! Hallod? Taníts meg, hogy kell használni az erőt! Őrizetbe vezetünk, stb. Tatooine bolygó, 2 napja van, azt kell róla tudni, nem érdekes, sivatag bolygó, sárga szín dominál. Luke Skywalker valójában egy paraszt gyakorlatilag, de olvasott a klóni háborúkról, és van az emlékezetében egy Ben Kenobi. Luke Skywalker... Egy paraszt. Feleki Kamil játsza. Feleki Kamil. Nem Feleki Kamil játsza, Mark Hamill játsza egyébként, de nem érdekes. Na, szóval Luke Skywalker paraszt, stb. Nagyon álmodozik. Véletlenül a droidok, akik az értékes információt hordozzák, teleportálnak, lófasz, kilövik magukat oda a bolygóra, megtalálja Mark Hamill, Feleki Kamil, nem érdekes, megtalálja, oké, rendben. No, megtalálja Ben Kenobi, Obi-Wan Kenobi ad neki egy lézerkardot, egy stb. Lófasz, Jedi lovag leszek, júj, Ben, itt vagy! Tomám téma. Van az Obi-Wan Kenobi, az a Luke-nak a nevelő apja. Eddig jó, ugye? Na, akkor neveli, jóra tanítja, meg a becsületre, meg a lovagrend, meg minden téma, tudod? Mert a Luke az utolsó Jedi lovag, csak azt még nem tudja, érted? Homály fedi az egészet. Nem találták meg a robotot, jöttek a csuvakkák, nem csuvakkák, azok a gülüszemű valamik. Megtámadták őket, semmi, megmenekültek, és akkor ment hogy hívták azt a faszit? Jodihoz mentek, és akkor megtanította Skywalkert, hogy hogyan kell harcolni, meg minden. És akkor kibaszott nagy buli volt, dobálták a köveket, meg minden. Roland, folytasd, nem tudod tovább, hogyan van?
Szóval a lényeg az, hogy itt elég jó dolog. második fele. Azért, hogy Han Soloval összecselekedlek, kérlek szépen Mószászliba az 1000 éves film, hogy csú, elrepülnek az oldalán, az a mi bolygónk. Ez egy na mindegy, van egy kibaszott pörgő bolygó. A lényeg az, hogy mindenki jól jár, érted? Darth Vader elrepül a picsába, érted? A másik. Kivágjuk. Bocsánat, ezt ki kell vágni, mert itt a tanulóknak. A lényeg az, hogy itt a jóról van szó, érted? Az erő legyen veled. Jó, győ a rossz ellen, érted? A Han Solo, mikor lelőtte a fejvadászt, és akkor utána ők összeakadtak, és fölmentek a hajóra, és majdnem lelőtték őket, mert már akkor körözték Han Solot, meg nem tudom pontosan, hogy volt. Van egy üzenet, amit el kell jutni az Alderaan bolygóra. Na most, hát Obi-Wan Kenobi és Mark Hamill, vagy Felegi Camille megpróbálnak eljutni az Alderaan bolygóra, ekkor találkoznak Harrison Forddal, Han Soloval, Chewbaccával, nagy nehezen meglógnak, úristen, borzasztó izgató a történet, meglógnak arról a kibaszott portészekről, arról a bolygóról, de közben úgy lógnak meg, hogy a faszba lógjának. Így volt. Úgy lógnak meg, hogy közben egy birodalmi raj üldözi őket. Csillagrombolók, stb. Akkor mennek, azt tudom, hogy a Han Solo megy a Luke Skywalker-re, meg az Obi-Wan Kenobi-val mennek az 1000 éves sólyom nevezetű űrhajóval, ami nagyon régi, de nagyon király űrhajó. És akkor a birodalmiaknak a nagy űrhajójába bekeverednek valahogyan, már nem emlékszek, hogy hogyan, és akkor ott megmentik a Leilát, majd lövöldözés van, meg minden. Tudatú rácsatlakozott, és Tripio csinált, és az összes szeméttároló összes sűrítő gépet kikapcsolta, és ezért úszták meg. De közben szegény Luke Skywalkert valaki le is rántotta a mélybe egy ilyen kígyószerű. Igen, lerántotta a kígyó. Személyzúzó után. Na szóval innen kikerültek, akkor elmenekültek a halálcsillagról. Skywalker, meg a Han Solo, meg a Leila, azok elmenekülnek az 1000 éves sólyomba, és akkor Leila megfűzi őket, hogy legyenek az ellenállásnak a tagjai. És akkor arra emlékszem, hogy a csillaghajót, vagy a csillagrombolót, vagy mit meg kell semmisíteni, és ezzel ellen megy a támadás, és akkor mennek ott a Luke Skywalker, megy az X-szárnyúval, hogy betámadja a csillaghajót, és akkor mögötte a végül is fedezi a Han Solo az 1000 éves sólyomba, és akkor így lesznek nagy spanok. Luke Skywalker igaz, hogy egy rohadt büdös paraszt volt a Tatooine bolygón, de gyakorlatilag most már egy első osztályú vadászpilóta és egy gyakorlatilag rajparancsnok lett, ezért Leia hercegnő, aki gyakorlatilag vezet az egész operációt, a hadműveletet, kinevező, oké, megtámadják a halálcsillagot, egyetlen egy probléma van, hogy be kell repülni abba a kis árokba, és a végén 2 darab, azaz 2 proton torpedót be kell lőni a szellőző nyílásba, ami majd a reaktor szétdövi. Végéről egy pár mondat. Történet végig kérek szépen egy ilyen tie vadászal, azon berepülnek, érted, a halálcsillagba, egy ilyen izéba, és az utolsó pillanatban, érted, nem is tudom, Luke Skywalker, érted, Obi-Wan Kenobi meghal közben a halálcsillag, mert Darth Vader levágja a fejét, szóval ez egy tök ilyen alapvető dolog. A történet vége végül is. A lényeg az, hogy mindenki jól jár. Végén nagy Chewbacca, hát ez nem is tudják, hogy kiről van itt szó, de Csókcsata, Csubák. azán bazd meg, és a végén mindenki nyert. Proton torpedó be, halálcsillag fölrobban, mindenki meghal, de van egy nagyon fontos momentum, Kart Pater a saját gépével megmenekül. Megmenekül a saját gépével, de megsebesül, úristen, de ezzel George Lucas mint egy lehetőséget adva annak, hogy a filmnek majd lesz folytatása. Summarum. Summa summarum. A lényeg az, hogy a halálcsillag fölrobban, amit a birodalmak építettek. Igen, fölrobban, mindenki elrepül, az 1000 éves sőm, a TF, mindenki elrepül. Itt ér vége a csillagok. Itt ér vége a csillagok. A vége az végül is, hogy bemennek az emberek, tudod, mert mindenki kurva jól jár. Ez itt a lényeg, érted? Ezt kivágjuk. Az erő veled legyen, ez itt a lényeg, bazd meg. A veled van. Köszönjük. Ennyi. Akbar admirális, aki a végén a Jedi visszatérben van, ilyen halfeje van és halszemei vannak. Én egyébként csipáztam a filmet, szóval jó volt.
Igen, az a lényeg. A feldolgozott verziót nem láttam, de szerintem jó volt a film. Nem érdekes, jó csak fel volt újítva. Az a lényeg, hogy nekem semmi között nincs a filmhez. Nem, én láttam többször is. De amikor Darth Vader nevét meglátom, akkor elkezdek masturbálni, igen. Én Wing Commander azzal játszom, Wing Commander című játékkal. Ennyi a sor. Nem baj, az Belekik, ami nagyon jó színész volt.